Srácok, most eltévedtünk egy erdőben, nem tudom, hogy most hol vagyunk. Srácok, most irigybe megyünk, nem tudom, hogy ez most. Igen, várj, itt van egy tég. Na, menjünk. Ó, de jó. Amúgy jó kis lakó. Jó kis kenthely. És itt van ilyen dobozok. Itt van pálinka, süveg. Ó, ami nem is. Jaj, de szép! Srácok, ez nagyon szép. Várjatok, Leóka, vegyél ma, felmászok a falra. Srácok, szerintetek felmászok a falra? Nem merek felmászni, mert ez védett terület, de... Srácok, nem tudom, hogy ez... Skacok. Skacok, ide be kellene bújnunk. Igen. Nagyon szűk hely. Beszéljük a videót. Skacok, ide hogy? Nos, srácok, majd jövünk ki. Googolva. Srácok, most nem tudom, nagyon félünk. Srácok, gyerünk be. Ide. Jó. Fordíts meg. Ott egy medve, srácok! Gyere. Várj, kapaszkodok. Egy Srácok, már jobban vagyok. Igen. De egy medve skacot nekem szaladt. És itt is Igen. szét karmolta, ez Igen. zipóló. Igen, nagyon. Hogyha tetszett ez a videó, akkor mindenféleképpen csapassatok rá egy hatalmas lájkot, és iratkozzatok fel a YouTube csatornámra. Addig is sziasztok!